Október 25-e a Kazak Köztársaság ünnepe. Ennek kapcsán szeretettel köszöntöm a kazakokat, akiknek egészséget, békét, sok sikert és szerencsét kívánok. Én magam is kazak népzenét játszom, amit mindig örömmel adok elő, ahogy ma is a kazakoknak, akik mindig szívesen hallgatják. Úgyhogy remélem még sok alkalmam lesz rá, így a következő október 25-i Kazak Köztársasági ünnepen is.